Keller Lászlóval, a Fedkupa csapat frissen kinevezett kapitányával beszélgetek, aki épp ma találkozik a válogatottnál számításba vett játékosokkal. Laci, számodra nem új ez a pozíció, hiszen a 90-es években voltál már Fedkupa kapitány. Kik voltak akkor a játékosok? Hű, hát az egy legendás csapat volt, ugye nem csak a Fedkupában játszott ez a négy játékos akkor együtt, hanem ugye a C csoportban fedett pályás Európa bajnokságot is nyert, ugye a Temesvári Andrea, Földényi Anna Mária, Györke Kata és a Csurgó Virág összetételű négyes. Azóta leginkább a juniorokkal foglalkoztál, illetve Ázsiában is lehetett a névjegyedet. Mit tudhatunk erről? Hát 2000-ben megpályáztam egy állást, amit a maláj kormány egy fejlesztési programigazgatóként írt ki, és ezt én elnyertem 23 pályázó közül, és egészen 2005. decemberig dolgoztam az ázsiai országban, építettük fel az ottani tenisz életet, versenyrendszert, versenyeket, szövetség, Davis kupa, Federation kupa, tehát mindenben, ami tenisz egy országon belül, abban dolgoztam. Mióta hazaértél, a Zalaegerszegi teniszklubban dolgozol, főleg korosztályos játékosokkal. Milyen, hogy érzed ezt a váltást a felnőttek és a korosztályosok között? Van valami különbség? Vagy hát gondolom másfajta munka ez, ami ez a Fedkupa kapitányi munka? Alapvetően ugye én teniszedző vagyok. Ez azt jelenti, hogy juniorokkal és felnőttekkel is ugye a pályája során az ember foglalkozik. Juniorokkal ugye talán kicsit nehezebb, mint a felnőttekkel. A juniorok talán kicsit szertelenebbek, de a felnőttekkel is meg kell találni a hangot ahhoz, hogy működjön például a dolog. Korábban azt mondtad, hogy egy bő keretet szeretnél összehozni a 2011-es Fedkupára. Lehet tudni, kik ezek a játékosok, akik beleférnek ebbe a keretbe? Igen, a kinevezésen másnapján elkezdtem szervezni a játékosokat. Örömmel jelenthetem, hogy tulajdonképpen már majdnem mindenkit sikerült elérni ebből a bő keretből. Ez hozzávetőlegesen 8-9 emberből fog állni. Azért ennyi játékost hívnék meg a bő keretbe, mert a jelenlegi legjobbjaink közül egy-két játékos sérüléssel bajlódik, nem tudjuk, hogy gyógyulnak, nem tudjuk, hogy lesznek bevethetőek a februári eseményen. Ma volt találkozod már több játékosra, és még lesz is. Kikkel találkoztál ma, és milyen eredményre jutottál, hogyha lehet ezt tudni? Reggel találkoztam a fiatalabb generáció képviselőivel, ugye Jani Rékával és Susányi Zsófival, ugye ők a Sávolt Akadémiának a játékosaival. Majd 11 óra 30-kor egy nem kevésbé fontos találkozó volt, ugye Marosi Katival, aki egyrészt az elmúlt évek sikeres játékosa ugye a Federation kupába, másrészt ugye ő volt az ellenlábasom ugye a pozícióért folytatott harcban. Nem tudom, hogy volt-e köztetek tehát a választás miatt feszültség. Ha volt, akkor ez megoldódott? Nagyon nagy örömmel mondhatom, hogy közöttünk feszültség nem volt, ez ki is derült a mai megbeszélés alapján. Ugye hát nyilván ugye én a Magyar Tenisz Szövetség által meghirdetett állásra jelentkeztem, amelyben engem az elnökség és a szakmai bizottság tartott alkalmasnak ezt elnyerni. Kikkel találkozom még a mai nap során? Hát ma délután a Szávai Áginak a menedzserével, a Lányi Andrással fogunk még tárgyalni. Kapros Anikó neve felmerült nálad? Igen, beszéltem az Anikóval. Anikó nagyon-nagyon aranyos volt. Ugye ő az egyik olyan játékos, akivel korábban dolgoztam, még a Honvédban annak idején. Anikó jelentette, hogy ő befejezte pályafutását a US Open-nel, és magántenisz pályája vagy teniszklubjának az építésével foglalkozik. Barczyk Melinda most kiesett a top 100-ból, védett rangsorral azért 100-as lesz jövőre, illetve el tud indulni pár versenyen. Vele kapcsolatban van valamilyen híred? Igen, éppen tegnap sikerült beszélnem amerikai
Dél-Amerikában lévő egyik top játékosunkkal, ugye a Melindával. Melinda kifejtette, hogy semmiféle ellenállás nincs benne, szívesen áll a rendelkezésére a Federation Kupa csapatnak. Egyedül sérülései hátráltatják ebben a pillanatban. Éppen regenerálódik, próbálja a könyök, illetve a comb sérülését kiheverni. Jövőre Izraelben lesz a Fed Kupa. Mik a célok? Gondolom ez a csapat összeállításától is függ. Nem. A csapat összeállítástól független egyetlen célja lehet ennek a magyar válogatottnak. Meg kell próbálni följutni a világcsoportba. Ezt egy kicsit személyes célnak, indítatásnak is érzem, ugyanis én vagyok az utolsó Federation Kupa kapitány Magyarországon, aki még világcsoportba dirigálhatta a válogatott csapatot. Igaz, velem is estünk ki. Milyenek az esélyek? Mit tudsz a többi csapatról? Minden egyes csapat ugye az Európa-Afrika egyes zónában ugye rendelkezik legalább egy klasszis játékossal. Hát elég csak a dánoknál ugye a világ első Wozniakira gondolni, vagy elég például a svájci Peti Schneiderre gondolni, vagy a svéd Arvidssonra gondolni. Tehát minden csapatban egy kiváló játékos biztosan szerepel. A második helyen szereplő játékosok viszont érdekes módon mindenhol verhetőek. Ezt látom én a mi esélyünknek, természetesen erről nem mondunk le, hogy esetleg Szávai Ági mondjuk az első helyen megnyere minden mérkőzését. Utolsó kérdésem, hogy a csapatnak lesz-e még idén valamilyen összetartása, vagy csak jövőre kezditek meg a felkészülést? Igen, ez a legnehezebb, amit most kérdeztél, ugyanis a játékosok ugye szanaszét vannak a világban. Karácsony előtt a többség minden esetre hazaérkezik. Megpróbálnánk esetleg a két ünnep közé, vagy közvetlenül január végén az Ausztrál Open és a Fed Kupa közé beiktatni egy háromnapos összetartást, amelyen kicsit jobban megismerhetnénk egymást, kialakíthatnánk a páros összetételt, és aztán neki mennénk ennek a gyönyörű feladatnak. Köszönöm szépen Keller Lászlónak az interjút, sok sikert kívánok jövőre is, és a mai naphoz is, még a megbeszélésekhez. Nagyon szépen köszönjük!